legtöbb számban, amiben indultam, egyéni csúcsot úsztam, volt egy-kettő, amiben nem, de eddig egész jól meg vagyok magammal elégedve. Mi kell ahhoz, hogy jó kedved legyen, mikor bejössz ide az uszodába? Hát, hogy mondjuk kipihenjem magam, és ne fáradtan jöjjek be. 5-kor kelek, 6-ra jövök az uszodába, fél 8-ig úszok, aztán megyek iskolába, onnan jövök ide-vissza, és 3-től 5-ig úszok, aztán hazamegyek, tanulok, és lefekszek aludni. 8-kor már suli van? Tehát be kell érni, vagy az első órát ilyenkor lehet offolni? Hát első órára még mindig késni szoktam, egy 20 percet biztosan, de az a jó, hogy az iskola amúgy is sportiskola, és elnézik a késést. Mi az, ami a legnehezebb, mikor el kell menni reggel az iskolába? Sokáig kell hajat szárítani, és ezzel kell bíbelődni, vagy valami más? Mindig elbeszélgetjük az időt az öltözőbe, úgyhogy a hajszárítás az még nem, inkább az, hogy folyton beszélgetünk. Milyen célid vannak az úszásban? Van már arra, amit megfogalmaztál, amit akár idén el akarsz érni, vagy úgy hosszabb távon? Hosszabb távon még annyira nem tudom, az biztos, hogy nemzetközi versenyeken szeretnék jól szerepelni, és egyelőre ennyi.